szeretem a szürkességet, tudod? A szürkeség számomra eléggé romboló. Ez annak idején is kiugrott, amikor kezdtem az egészet. Valójában ezek a dolgok abból indulnak, hogy az ember nem tudja elképzelni azt, hogy mi az a belső lelki szürkesség, vagy talán lehet, hogy egy kis magány is kell hozzá, hogy az ember ebből ezt színessé tegye önmaga számára. De én úgy gondolom, hogy azért vannak olyan dolgok, ami itt a társadalmi szférába is befér, és hogy ráfér a társadalomra, hogy egy kicsit színesebb legyen. Vállalok, persze, elég sok meghívásom van, és általában azért válogatok közülük, hogy melyik az, amelyik megérdemli, mert megnézek egy helyet, akkor egyértelmű, hogy nem mindent vállalok be, mert szabadon dolgozom, és én képzelem el azt a dolgot, amit akarok, nem pedig valaki megmondja nekem, hogy na most akkor ezt te így, vagy terveket hozz. Én nem tervek, én abszolút improvizálok, szóval én nem foglalkozom ilyen dolgokkal. Ha a megfelelő embernek bejön az a dolog, amit csinálok, akkor az működik. Itt az a baj, tudod, hogy szegény az ország, és ezért, mivel nincs pénz, ezért ilyen problémák állnak fenn, hogy vannak nagyon sok tehetséges ember, aki el se juthat idáig, hogy neki egy ilyen munkája vagy ilyen kapcsolatai, vagy ilyen munkája lehessen, vagy lehetőségei nyíljanak erre a dologra. Ez egy dolog miatt van, mert nincsenek kapcsolatok, és az emberi kapcsolatok nagyon rosszul állnak itt Magyarországon, én úgy érzem. Eleve abban a közegben élek, ami a bizonytalanság, vagy nevezzük bizonytalanságnak, ám bár szerintem inkább alakító része ennek az egésznek, amit nevezzünk alternatív világnak, és mivel ebből nőttem ki, emiatt darabja vagyok, ha akarom, ha nem, ha bírom, ha nem bírom, egy bizonyos fajta kultúrának, ami annyit jelent, hogy egyszerűen akar mindig változtatni, akar mindenem változtatni. Aki nem akar változtatni, az ugye befásult, ez logikus dolog. A 90-es évek ott már azért már az első 10 év után már elmondhattam, hogy megkerestek komolyabban, jobb ajánlatokkal. Hát előtte szenved az ember. A műterem, stb. Fenntartás. Egy évben van kb. 2-3 ilyen munkája az embernek, de próbálkoztak így emberek így velem, hogy hoznak fessek motorokat, kocsikat, meg ilyesmit. Mondtam, hogy egy pillanat, én ezt még egyelőre a képzőművészet mellett festő lennék, ugyanis nem pedig designer csak. Most ez design, ugye? Szóval ez két különböző kategória. Az, hogy ahova szívesen járok, én is járok ide, ebbe a klubba, mauzóleumba, és nyilvánvaló, hogy akkor próbálok olyan dolgot itt hagyni magam mögött, ahol én is szívesen érzem magam. De ez ettől függetlenül ez design. Tehát itt az alkotás, mint effektíve egy festmény, persze már festettem bőrkabátra is, vagy motorra is, ez nem probléma, de ez számomra nem ugyanaz a rangú dolog valójában, szóval most hazudnék magamnak, hogyha ez így lenne. Egy festmény azért az egy festmény, és annak megvan a maga íze, azt én rakom össze a mai napig, szóval én nem összeállíthatom a kereteimet a művészellátóban, hanem én szeretem megcsinálni a keretet, vakrámáról beszélek, vásznat feszíteni. Ezek olyan kis apró dolgok, amit ugye az embertől ne is vegyenek el. Nem látsz rajtam színes ruhát, mert színekkel foglalkozom, nem foglalkozom vele. Mert számomra a színek itt vannak, belül vannak. Szóval most ezt érted talán, hogy mire célzok ebben. Nem szeretem például, hogyha nyakig festékes vagyok. Ma már, valamikor igen, másztam a festékben, érted? Őrjöngtem, hogyha megfogni, érinteni, festeni, csiszolni, húzni minden őrítő dolgot, és kimegy egy idő után az emberből, és átváltozott egy olyan szintre, hogy na most akkor én megint letisztult a dolog. A fekete ez ugyanolyan számomra mondjuk, mintha hófehérben járnék. Csak éppen mondjuk ez praktikusabb, mert ilyen. De
azt akartam evel érzékeltetni, hogy számomra a feketében ugyanúgy ott az nyeli el, a fekete nyeli el a fényt tulajdonképpen, mert különben nem látnánk, hogyha nem nyelni el. És nem adná vissza, de látjuk a feketét is, tehát tulajdonképpen visszaadja. Na én ott vagyok, ott valahol arra felé járkálom. Elég sokáig drogos voltam, a 80-as években volt egy 1,5 éves elvonókúrám, amit önkéntesen űztem a Róbert Károly kórházban, 1,5 éves egyfolytában. Tehát én igazán le akartam állni, és le is sikerült állni. Ami ugye hagyott magából egy 45-50 kilós embert. Talán nem hűltem bele a dologba, és annyi, amennyi kellett, az benne volt a dologban. Amire valójában nem volt szükségem, azt a drog, azt kiírtotta belőlem azokat a dolgokat, én számomra nyugodtan kimondhatom, olyan állati dolgokat kiírtotta belőlem, tehát mondjuk ilyen primitív dolgokat, mint a verekedés, a kötekedés, a másik embernek az auráján belüli marcangolás. Persze én is sörtölődöm emberekkel, nyilvánvaló, mint mindenki más, de már azért nem úgy, hogy most az arra menjen ki, hogy én valamilyen nézeteimet rákényszerítem a másik emberre, vagy éppen az alkalmi hangulatomat rákényszerítsem, tehát nem kivetítsem rá, kényszerítsem emberekre. Persze, hát van bennem roma származás, igen. Hát egy forróbérű ember vagyok, mint mondjuk fehér társaim. De ez nem, igazán nagy problémákat nem okozott, mert nagyon sok jó embert ismerek, és hát a jó emberekkel foglalkozom, ezért ezek közé belefér a kopasztól kezdve a fenékig érő hajú ember. És ezek engem így nem, szóval én nem erre teszem a súlyokat, szóval én azt a dolgot szeretem, amikor az a tűz, ami lángol két csoport között, lehet ez fekete-fehér ember, lehet ez színes és fehér ember, vagy sárga és fehér ember között, vagy bármilyen fehér és fehér ember között látod, van Szerbia, itt van. És, vagy vallások között én nem teszek a tűzre, hanem én inkább hagyom, hogy ezek a dolgok lemenjenek, ugyanúgy, mint Pantarejben lecsurog a Dunán a víz, és megoldódnak a dolgok maguktól, tehát nem harcolok és nem rakok még újabb fát a tűzre, nem vagyok bosszúálló, nem vagyok szóval én ezekben a dolgokban azért nem hiszek, hogy ezt így élezni kéne, mert semmi értelme élezni. Vannak különbségek, persze vannak különbségek, sőt, nagyon jó különbségek és nagyon nagy különbségek vannak. Nagyon sok, ha így rákérdeztél, nagyon sok roma emberben van, mivel alapvetően belül egy érdekesebb, nyitottabb emberek általában, ezért sokkal kézzelfoghatóban meg tudják azokat a dolgokat szólaltatni hangszeren, festményekben, szobrokon, mert érzékenyebbek ezek az emberek. Szóval nem az a probléma, hogy ezek az emberek primitívek lennének. Lehet, hogy nem annyira kifinomultak, ugye, mint Hegel vagy Kierkegaard, de nem is annyira könyvmolyosak. Szóval nem is annyira porosak ezek az emberek, mert ezek az emberek nem szeretik, hogyha a por belepi őket. Ennyi az egész. Nagyon sokan úgy néznek az emberre, hogy fú, meg vízé, meg úristen, hogy néz ki. Hát, Istenem, ez az ő első saját mérvű korlátja. Ezt nem nekem kell áttörnöm. Na most nyilvánvaló, hogy azért harcolok az életemben, hogy ők maguk ne legyenek ennyire korlátoltak, lássanak meg minél több dolgot. Tehát ha nem mutatja meg valaki, akkor nem látja meg senki soha azokat a dolgokat, amit a fantázia maga létrehoz. Ezért vagyok nem csak én, hanem nagyon sok más alkotó persze, hogy megmutassuk azokat a dolgokat, amit ők nem látnak. Én láttam, nekem kötelességem, mert én már találkoztam vele. Nekem tulajdonképpen kötelességem. Nem mondhatom azt, hogy természetes akkor dolgozom, amikor nekem jól esik, és ezért ez így gyönyörű. De ha mindig azt mondanám, hogy én ezt nem teszem, ez nem sport ugyanis. Ez nem teljesítményre megy, hanem ez arra megy, hogy én ezzel a dologgal, ezt a dolgot én
szeretem, vagy élek érte, vagy halok érte, vagy egyáltalán. Szóval érzékelem el azt a dolgot, hogy ha én egyszer találkoztam a létem folyamán, már testi létem folyamán, akkor ezt megmutassam nekik, azért, hogy az ő kincsük is lehessen, feltéve, ha tetszik nekik. Szeretem a gyűrűimet, emberektől kaptam, tudom, hogy ki. Nem hideg, nem egy vas, nem akarok elképzelni bele valamit, amit majd én elképzelek, mert benne van, mert azért kaptam ajándékba, mert a lelkéből kaptam egy darabot, és ez így működik nálam. Ezek ilyen dolgok számomra, tehát nekem a külső fogyasztói világ, a fogyasztói társadalom az egy ilyen egészen nem vagyok ellene, mert ebből élek én is szintén, de tulajdonképpen kicsit ellene vagyok, egy nagyon kicsit. Annyit, hogy megmutassam abban a dologban, mennyi a gyönyörű, és mennyi a negatív. Tehát mennyi a hasznos, és mennyi az, amennyit feleslegesen veszünk a nyakunkba. Mert hogyha én 60 évesen lehet, hogy gazdag leszek, vagy akárki megteheti ezt, ha egész életében gályázott, melózott, és gyűrte, és ment, és csinálta. De akkor már nem fogom tudni élvezni azt a dolgot, ami ezért jár. Tehát 60 évesen én már nem, minek feküdjek ki a napra, kiszáradt bőrrel, lezuhant egészséggel, nekem ez nem. Én ezt szeretném most megélni. Lehet, hogy egoizmusnak tűnik, de azt gondolom, amit én ma megeszek, azt már egye meg más helyettem, meg abból más ne falatozzon feleslegesen, amiért én megküzdöttem. Persze így is falatoznak a szponzorok belőle, nyilvánvaló, ezért hagytam abba, és ezért inkább kevesebbet dolgozom, kevesebb kiállítást csinálok, de akkor van mit mondanom.